Whirlpool TDLRB 65241BS, egy inverteres motorral ellátott C energiaosztályú készülék, felültöltős mosógép, 6,5 kg kapacitással rendelkezik. Nagyon jó áram felhasználással, hogy a C energiaosztályban nagyon jónak számít. 10 év garancia van a motorra. 1200-as centrifugával rendelkezik. Gyors programok közül fél órás és 1 órás program van, ahol az 1 órás programon nem csak 40, hanem 60, 50, 30 és 20 fokon is használható. A standard programok többsége lerövidíthető, külön előmosás kapcsolható, akár dupla öblítés, hogyha esetleg mosószerallergiás valaki. Kilincses rendszerű, illetve lassítva nyílik a dob, és mindig itt áll meg fönt a mosás végén. Egy jó árértékű felöltöltős mosógép.